Aztán annyi az egész, hogy rá kell ugrani, és onnét kell vele elindulni. Így ráugrunk, és akkor így. Jaj! Olaj! Rontottuk! Júj! Az nem baj, ha megcsízik a gépet, akkor leszólom. Aha. Nézzük még egyszer. Akkor most te tapsolj. Ő meg az se baj, ha elesik az ember, az a baj, ha nem tudunk felállni. Na még egyszer. Játszunk. Ráugrunk. Próbálunk elhelyezkedni rajta. A gólok, az olajboltokon lassabban kell menni, mert kisebb a szurlódák egész. Ennyi az egész, nézzétek meg, hát direkt nyugdíjasoknak találták ki. Akkor lassabban te is Hamarabb lehet. Gondolnám. A nagymamám a 96 éves. Akkor már jobban tud, figyelj! Jöjjön most! Még lámpalázom van, mert ilyen márkás közönség előtt még nem Nem baj már! Akkor most én is szeretnék nézni egy egykerekedés motorral. Hát van, aki biztos tud. Nem maradtatok. Így meg lehet belállni, szép lassan, így leteszünk, és akkor így ugyanígy el is lehet vele ülni. Gyere, te így! Yeah. Engem nézd! Kapcsoljában meg tudjátok, hogy a gördeszkás dolgot nem zenéken nem fog kihalni. Gyorsabban. Na most eljössz, gyere! Gyere! Szeretnék ott lenni? Te is mész? Kérdezem az egyik fiún, mert ő is szeretett volna pap lenni, aztán mondja, hogy most már csak múlt időben beszélhetünk róla. Ha mondom, csak nem valami nő van a dologban, azt mondja, de... Ne félj, csak így! Ne félj, csak így! Aha. Már hol? Figyelj, félni nem érdemes, imádkozni az jó. Páros lábbal ugorj le. Hopp. Tapsoljunk meg, gyönyörű van. Még szerintem fog menni. Páros lábbal ugrunk rá, várj, páros lábbal ugrunk. Azért innen jó. Vagy? Te is pop leszel? Még nem beszél. Különben is, ha lesz feleséggel, nem hagyják szóhoz jutni. Na ki az, aki még rááll a jelenlévők közül? Gyere! Itt van egy önként jelentkező, még várj. Gyere, Gunnar! Vagy? Hát egy kicsit hátrébb. Jó. Csak egyenesen tarts. Most nyomd le ezt a sarkat. Itt meg az elejét egy kicsit. Úgy, nyomd le. Úgy és az. Bele kellett húzni. Nyomd le a sarkat. Ne félj, engem nézni, a földet, akkor megszívni. Motoron se szabad a földet nézni. Én is, jó van. Bocs, fiamat köntöttem. Mi van szó? Ne félj csak. Na Benyike. Benyi, te is. Na, ide fordulj. Kapcsoljátok, aztán nagyon bátor. Fél? Jó. Na most páros lábbal ugorj le. Gyere. Vannak gördeszkás lányok is. A napsugár. Dani, nagyon ügyes voltál. Benika, te is kipróbálod? Én tudok kanyarodni is már. Na, napsugár után te is odamész, ugye? Odamész? Hoppá!
Tapsoljuk meg! Mennyi gyorsan, a vége lesz. Mennyi? Te is jössz? Gyere! Szembe áll, jó? Szembe. Jobb oldalon már kipróbálta és nagyon vigyázz. Igen, tempó. Így jó. Tartsd így. Te is jössz! Nagyon ügyes volt, nagyon ügyes. Nem tudom, képeket csak, hogy nagyon jól csinálok meg. Így legalább 4-5 visét kibírok. Gyorsabban, gyorsabban! Ne félj csak így! Jegyezd meg, hogyha valami félelmetes van, akkor ne tolj be! Az nem ér semmit, hanem imádkozz, jó? Megjegyeztek? Elég? Dani, moskázz az én Istenem, jó Istenem! Még egyszer, Beni! Jó! Az jó! Amikor mindig mondják, hogy gördeszkázra megyek, akkor azt mondom, hogy könnyű a békát vízbe ugratni. Hát is ebben szállod, úgy? Na, de, van. Nem jó nyomod le. Nem jó van a láb. Mariska néni is jön? Ne várjuk! YouTube-on hát nem igaz. Hát nem igaz. Gallása. Különben már 85 éves én is állt rajta. Úgy látom, tetszik. Hol nem? Igen, azt mindig. Várjál, Dani. Járkál. Az egyenesen. Hú, de gyerek vagy. Te is pap leszel? Hallgassabban van, mert nem hallották. Behallódástól volt. Te is pap leszel? Jó van, nem olyan, hogyha apuka lesz, de apukákra is szükség van. Jó, hát. Szállj le. Éjjj, de ügyes láttál rá. Jó csinálod, Lábújhegyen áll, jó luttal bele, látjátok? Jó? Ki az apukája ennek a gyereknek? Itt van. Ő, az övé is. Gördeszkát kérnek karácsony. Igen, mind a kettő év. Mikulásra is jó. De nincs rajt motor, nem bereg. Ez is motor, csak nincs rajt kormány, meg gyerek. Na jó. Most az atya is tart egy bemutatót, Dana. Az atya is tart, már vannak, akik lemaradtak róla, és nem látták még. Na, tartsa fel a kezét, aki nem látta még az atyát. Mindenki kezeket a magasba! Tényleg nem láttátok? Tényleg nem. Csak tévében? Igen. A YouTube-on már néztük. Igaz, hogy ott reverenda is volt. Ott reverenda is volt. Reverendában különben jobban néz ki. Csak úgy lobog a tőle. Dani. Na, gyere, Dani. Utána majd ti jöttök. Jó. Na nézzétek. Szóval Na, figyelték, hogy kell? megpróbáljuk ide ráugrani. Hol az anya, Dani? Akkor ott kellene maradni így. Csak onnét próbál elindulni vele Zseferi. Olajfoltra vigyázzunk. Meg a kis kavicsokra.
Az enyémet azt már többször kitüntették, de gondolom a tiéteket is. Én amikor motorra, autóba vagy görgetszára állok, így azt mondom, hogy menj el, atyám. Köszönöm, hogy eddig is vigyáztál rám. Kérlek, most is vigyázzam is minden bajtól, veszedelentől, balesettől, bűntől, rossz szándékú emberektől és rendőri büntetésektől. Igen, ez a részegek imája, ezt ismerjük. Na, napsugár. Köszönöm még egyszer a figyelmet és az imádságokat. Ilyen bátor gyerekeket hoztatok, ezt külön köszönöm. Jó, elfogyják. Menjen a középre. Gyere, írják a járdára, mert ha indulnak a motorosok, elkipülnek.